Indítottam a felvételt. Oké. Szóval Windows Forms. A jelenlévők hallottak már róla? Használták-e már? Egyszerű igen, nem. Ha, van, aki már használta. És valaki még nem. Szuper. Jó. Oké, bocsánat, itt a felvétel kapcsán itt a chat ablak is bele fog megkerülni, tehát hogy szeretném mindenkinek ebből a szempontból a figyelmét felhívni, hogy ebből a szempontból készül a felvétel. Oké. Na, szóval, tehát, hogyha én szeretnék Windows alatt egy ablakos alkalmazást készíteni, akkor erre a .NET keretrendszer kettő megoldást kínál. Az egyik az a Windows Forms, a másik pedig a Windows Presentation Foundation. A gyakorlatvezetőkkel sokat tanakodtunk, hogy melyiket lenne érdemes bemutatni nektek, hogy megismerjétek és hogy elsajátítsatok legalább egy technikát. És arra az megállapításra jutottunk, hogy a Windows Forms egy kicsivel egyszerűbb, és ez a limitált 2-3 alkalmas óra keretében sokkal messzebb tudhatunk eljutni egy ilyen Windows Forms megoldással, mint magával a Windows Presentation Foundation-nál. Jó, előadáson egyébként lesz róla szó, hogy az nagyjából olyan is néz ki, de hogy nagyjából ezt igazából tudjátok. Jó, én átmegyek most a másik gépemre, ezt ide felhúzom, remélem nem fog engem ez igazából zavarni, és vágjunk is bele, jó, hogy ez mit is jelent, hogy hogyan fogjuk ezt az egészet megcsinálni, és már én elkészítettem itt egy empty, egy üres vektet. Megmondom, hogy mit csináltam, jó? De szorosanban be tudom mutatni, azt mondom, hogy add new project, és akkor rákeresek arra, hogy ez a share screen, ez még ma többször fog engem itt zavarni, már látom előre. Rákeresek arra, hogy Windows Forms. Oké, és hogyha nagyon akarok, akkor még rá is szűrök arra, hogy C#, ami szerepel, és ha megnézitek, akkor van egy ilyen, hogy Windows Forms.app, meg van egy Windows Forms app és zárójelbe .NET Framework. Mi a különbség a kettő között, esetleg tudjátok-e? Bocsánat, közben visszajövök a chat window-ra. Ugye beszéltem már nektek arról, hogy a Microsoft kezdetben egy Windows alapú .NET keretrendszert készített, ez volt a .NET Framework, és utána kezdte el elkészíteni a .NET Core-t, ez 2015-16 tájékán, ahol ugye egy cross-platform megoldásként, és a .NET Core 3.0 óta van lehetőség arra, hogy a .NET Core keretrendszerbe is tudjunk Windows Forms alkalmazásokat készíteni. Tehát a kettő között az a különbség, hogy az első az a .NET Core-os világot jelenti, a másik pedig a .NET Framework-ös világot, tehát így ebből a szempontból én az elsőt hoztam létre. Fontos megjegyezni, hogy ez továbbra is csak Windows only, tehát hogy ez nem cross-platform, de legalább ezzel tudunk menni. És rámegyek arra, hogy next, akkor utána ki kell választani, hogy mi az alkalmazásnak a neve, meg hova szeretném ezt igazából berakni, és végezetül pedig meg kell adni neki azt, hogy melyik .NET Core verziót szeretném használni. Ugye a .NET 5-től kezdve a Microsoft már elhagyja a Core elnevezést, de azt tudni kell, hogy ez már a .NET Core-os világban vagyunk. Nálam ezen a gépen .NET 5 van fönt, természetesen 6 és 7 vagy 8, kinek mi van fönt éppen legújabbként, azzal is fog tudni menni. Ha rákattintok a Create-re, akkor fogok eljutni oda, ahova eljutottam, úgyhogy én ezt bezárom, ezt az Add Window dialogot. Jaj. Ne. Oké, szuper. És akkor el fogja ezt igazából nekünk készíteni. Oké, tehát ideig jutottam el, ezt elkészítettem itt a gyakorlati óra előtt, ezt már nem akartam, egy kicsit előrébb is akartam menni. Oké, amit tudni kell ebből a szempontból, bocsánat, néha ránézek a chat window-ra, ha van kérdés. Igen, Bence. Jól mondom, Bence? Igen. Tehát ez az elsőleges dolog. Jó, igyekszem ránézni a chat window-ra, hogy ne legyen ebből a szempontból gond. Oké, itt látjátok,
megint csak itt van ez a program.c, meg van egy form1.c, meg itt van pár dependency, nincsenek ilyen config állományok, tehát a .NET kórus alapértelmezett template azt nem hozza igazából létre. És ha rámegyek a program.c-re és megnézem, hogy mi az, amit tartalmaz, talán itt a legfontosabb dolog az az, hogy azon kívül, hogy az applicationnek van pár beállítása, ugye ez azzal kapcsolatban, hogy az ablaknál milyen működési elvet szeretnénk használni, talán a legfontosabb dolog, hogy van egy application run, és megadok neki itt egy formot, amit szeretnék ebből a szempontból elindítani. És jelenleg ugye alapértelmezetten egy egyes, tehát a form 1 az alapértelmezet, ami ebből a szempontból létrejött, és ugye nyomok egy F5-öt, akkor el fogja indítani nekem ezt az alkalmazást, és látjátok, elindult, debug módban van egy ablakom, lehet látni, hogy ezt az ablakot át tudom méretezni, de szuper, vannak ezek a minimalizáló, maximalizáló gombok, van ikonja, van neve, van bezáró gomb, teljesítményzetre tudom igazából tenni, vissza tudom rakni. Tehát látható, hogy alapértelmezett ablak működést már egyből kapok, és nekem nem is kellett nagyon kódolnom ahhoz, hogy ezt igazából elérjem. Jó? Mielőtt még részletesebben igazán belemennék, szeretném hangsúlyozni nektek, hogy látjátok, itt van egy ilyen lenyíló rész, és itt van egy designer, meg van egy resix állomány is, és ezen belül pedig itt látjuk, hogy hogyan is épülnek fel igazából a dolgok. Mit kell tudnunk erről az egészről, jó? Mutatom már is nektek, hogy itt hogyan is néz ki ez a Windows Forms. Tehát a lényeg az, hogy van nekünk a C-Sharpban van lehetőség arra, hogy egy osztálynak a definícióját azt több állományba helyezzük el. Ez azért jó nekem, mert kvázi azt kell, hogy mondjam, hogy amikor itt a feleten bármit csinálok majd, akkor a háttérben a Visual Studio nekem le fogja generálni méghozzá ebbe a designer.c állományba ezt az egész dolgot, és a form1.c-ben, vagy azt mondom, hogy az alapformban pedig azokat a kódrészeket tudom beleilleszteni, ami igazából én egészítek ki. Tehát ez nagyon szépen szétválik itt a Windows Forms fejlesztésnél, hogy mi az, amit a Visual Studio generál, és mi az, amit kvázi azt mondom, hogy nekem kell írni. Ugye, ha emlékszünk a JavaFX fejlesztésnél, akkor ugye nekünk ott legjobb tudomásom szerint nem nagyon voltak ilyen GUI-s editorok, amikkel, vagy ha volt is, akkor elég, az én tapasztalatom alapján elég merevek voltak. Itt a .NET világban ez a Visual Studio-s drag and drop módszeres felületkészítés, ez nagyon jól tud működni, és hogyha megnézitek ezt a form1.c-t, ami és látszik is, hogy ez egy partial class, bocsánat, nagyítok, jó, hogy jól látható legyen az egész dolog. Itt van benne egy initialize component, és ha megnézzük, ez az initialize component, ez nem más, mint a kvázi azt mondani, a designer.c-ben lévő generált kód, és itt látom azt, hogy mi az, amit kvázi a Visual Studio automatikusan belerakott. Jó? Nagyon fontos, hogy ebben ne írjunk bele, jó? Tehát, hogy mi csak véletlenül is próbáljuk meg itt módosítani, vagy ha megtesszük, akkor vállaljuk ennek ebből a szempontból a következményeit, mert vannak esetek, amikor sajnos a designer nem tud betöltődni, és problémák vannak. Az esetek nagy részében azért, mert itt adunk valami olyan hibát, amit ő már nem fog tudni értelmezni. Jó, most nézzük meg, hogy itt van maga ez az egész form, egy kicsit ismerkedjünk meg vele, hogy mit is látunk, hogy látjuk ezeket a dolgokat. Minden formnak itt van egy property window, tehát látjátok, kijelöltem ezt a formot, itt látható ebből a szempontból a property window, és egyrészt vagy itt tudom módosítani a beállításait, vagy pedig kódból is meg tudom tenni. A kódból szeretném változtatni rajta, akkor van egy name tulajdonság, ez majdnem minden kontrollnál, sőt nem majdnem mindegyik kontrollnál szerepel, hogyha itt adok egy értelmes nevet, akkor azzal tudok rá hivatkozni a kódrészetbe, és általában van egy text, ami inkább egy megjelenítési név. Jó, akkor legyen egy olyan, hogy legyen ez a Hello World ebből a szempontból World, mert elrontottam, és nyomok egy Entert, akkor látjátok már is, hogy a fejléc megváltozott, le is mentem, és ha visszamegyek a designer csébe, akkor látható, hogy ő ezt átírta automatikusan. Tehát, hogy ő ezt megcsinálja, és nekem nem kell. Tehát ez pontosan ugyanaz, mint hogyha én ezt ebből a szempontból beírtam volna. Jó? Oké.
Ebben a Property Window-ban vannak olyan propertik, amik majdnem mindenhol megtalálhatóak, tehát úgymond, hogy majdnem mindenhol, majdnem minden kontrollnál megtalálhatók, és vannak olyan, kvázi azt mondom, hogy események, amikre majd fel tudunk iratkozni, itt fölül tudunk váltani az események és maga a Property Window között, illetve itt változtathatunk, hogy ABC sorrendben, vagy pedig kvázi egy kicsit kategorizálva szeretnénk látni ezeket a tulajdonságokat. Én jobban szeretem ezt ABC sorrendbe rakni, és akkor úgy ez szerepel, de hogyha ezt átrakjátok ilyen kategóriára, akkor azt próbáljuk kategórián belül lévőket megjeleníteni. Na most itt a Property Window-ban az esetek nagy részében ilyen kulcsértékpár dolgokat találtok, de vannak esetek, amikor kvázi azt mondom, hogy nem kulcsértékpár van, hanem egy konkrét érték. Tehát rámegyek itt a size-ra, ugye ez az alapértelmezett dolog, és azt mondom, hogy ez legyen 800, ez pedig 400, ami itt szerepel, akkor egy 800x400-as, vagy 800x640-es ablakot mindjárt összepakolok, és akkor ez azt jelenti, hogy alapértelmezetten ez ide fog majd kerülni. Jó, természetesen, amikor elindítja az emberünk az alkalmazást, akkor jó lenne, hogyha mindig az arcába dobnánk. Van egy ilyen tulajdonság a formoknál, egy Start Position, és ha megnézitek, akkor be lehet állítani manuálisan, vagy lehet olyat mondani, hogy az adott szülőnek kvázi azt mondom, hogy a közepére, vagy pedig azt tudom mondani, hogy mindig középütt jelenjen meg, így elindítom ezt a szuper formot, akkor mindig szépen az arcomba kapom ezt a formot, és még csak véletlenül sem fogom tudni elveszíteni, vagy a felhasználónak is tudom ezt így ebből a szempontból bemutatni. Jó, ránézek, hogy van-e kérdés. Nincs kérdés. Oké, és akkor ugye erre a fontos, hogy ez az osztály a form osztályból származik, van ilyen opacity, lehet ilyen áttetszőséget csinálni, hogy kicsit ezért legyen áttetszőbb legyen az egész történet, és amikor elindul, akkor egy kicsit halványabb lesz az egész történet, de én látjátok, ilyen így is meg lehet ezt csinálni. Hát, szerintem, hogyha látjátok, hogy milyen lehetőségek vannak, akkor nagy valószínűséggel utána tudtok nézni, ha valami plusz dolgot szeretnétek igazából beállítani. Na most itt Visual Studio-ban van Ctrl-S sem, mindig szeretem elmenteni a dolgokat. Visual Studio-ban van bal oldalt egy ilyen toolbox, ahol kvázi erre a formra kontrollokat tudunk ledobni. Hogyan tudok kontrollt lehelyezni? Itt van egy, hogy All Windows Forms, vagy pedig vannak ilyen kategóriát. Szuper dolgok, én most az összeset szeretném bemutatni, és kvázi azokat a kontrollokat, amik azt mondom, hogy egy ablakon megjelenhetnek, azokat itt mind megtaláljátok. A rádiógomtól, checkbox-tól, datetime picker, és így tovább, ezeket mind lehet ebből a szempontból használni. Én most lerakok egy gombot, kétféleképpen tudjátok legalább ezt lerakni, vagy ezt a gombot. Vagy azt csináltok, hogy lenyomom a bal egér gombot és ráhúzom erre a formra, amit ebből a szempontból látjátok. Vagy olyat is tudok csinálni, hogy duplán kattintok, akkor is lerakja, akkor ide került ez az adott gomb, ami ebből a szempontból szerepel. Jó, és a harmadik lehetőség, hogyha ebből a gombból szeretnék egy másolatot csinálni, akkor lenyomom a kontrollt, felfele húzom, és már is csinált ebből egy másolatot. Oké, ezek ilyen kis tippek, trükkök arra, hogy minél gyorsabban tudjunk ilyen formokat csinálni. Jó, én ezt letörlöm, mert erre igazából nincs is szükségem. Jó, nézzük meg ezt a szuper kis felületet. Látszik, hogy nem designer vagyok, de szépen ott van a két gomb, meg tudom nyomogatni, nem történik még semmi ebben az egész dologban, és utána az is egy érdekes dolog, hogy el tudom tüntetni a gombot, látjátok, nem maradott az egész dologban. Na mi az a elhelyez? Ugye látjuk, hogy abszolút pozícióba került oda ez a szerencsétlen elem, amit ebből a szempontból szerepel, tehát bárhova pakolhatom, akkor abszolút módon. Van egy ilyen lehetőség, hogy megjelenik egy vonal. Ez szerintek miért van ott? Vagy micsoda ez?
Vagy itt oldalt is látjátok, ott lehet, hogy nem tudom mennyire látjátok. Itt is sikerült előhoznom valamit. Nézzük, válaszoltok-e. Igen, nagyon jó. Igen, így lesz esztétikus, ez egy nagyon jó megfogalmazás. Alapvetően azt kell tudni, hogy ha vannak ilyen gombjaim, akkor segít nekem abban, hogy egy vonalba tudjam helyezni. Ugye ezt hívják úgynevezett snapline-nak, tehát amikor szépen próbálja úgy segíteni, hogy ne kelljen nekem így pixelenként nézni, hogy meddig kell, hanem kvázi ráugrik arra a vonalra, hogy egy vonalba tudjam ezt ebből a szempontból elhelyezni. És ami még érdekes a kettő között, hogy ha én itt beállítottam egy margint, amit látják, bocsánat, hogy oké, tehát látjátok azt, hogy ez 3-3-3-3, ugye minden oldalról szeretnék egy 3-as margint csinálni, akkor ahhoz, hogy ne tudjam közelebb pakolni ezeket a dolgokat, abban segít nekem az, hogy ha már beállítottam ezt a margint, akkor segítsen nekem ezt automatikusan megtalálni. Jó, tehát hogy ebben tudhat segíteni. Na most, hogyha nagyon sok gombot le kell helyeznem, és el kell ezeket pakolnom, most szándékosan ide rakok még egy-kettőt, jó? Hogy ezt a kontrollal csinálom, és hát ilyen szerencsétlen vagyok, hogy nem tudom ezt egy sorba rakni, meg olyan kis bénáskán néz ki, akkor szeretném azt, hogyha mindegyik ezzel az egy gombbal lenne egy sorban, akkor megvan ez kijelöltem ezt az első gombot, utána a kontrollt lenyomom, és elkezdem kijelölni a többet, akkor itt fölül megjelenik ez a toolbar aktívvá válik. És akkor lehet olyanokat mondani, hogy szeretném mindegyiket az alsó alapján align-olni, de ugye az a legfontosabb dolog, hogy a legelső elemet fogja figyelembe venni. Tehát azt mondom, hogy ezt kiválasztom, és hoppá, már is egy vonalba rakta az egészet. Pikpak meg tudtam ezt csinálni, akkor tudok olyat mondani, hogy egyenlő módon legyenek ezek align-olva, és ja, hát körülbelül ez a legfontosabb dolog. Tehát lehet így játszadozni ezekkel a dolgokkal. Jó, én ezt most kitörlöm, mert igazából nincs szükségem, csak ezt akartam mondani. Na, ez mind szép és jó, de akárhogy elindítom ezt a szuper felületet, amit csináltam, baromi zavaró, hogy a gombot el tudom tüntetni. Ugye itt van ez a gomb, de hogyha ezt összébb rakom, akkor nem eltűnik ez a gomb. Hogyan védjem ki ezt? Mi lenne a javaslatotok? Olyan rossz, hogy ti nem kódoltok ilyenkor. Hogy lehetne ezt kivédeni? Ha valamilyen layoutot ha akarsz, akkor nem titkolásra fognak rá. Igen, vannak különböző konténerek, de most nem menjünk bele ebbe az egész dologba, hogy van panel, mi van még itt, amilyen konténer, mindjárt megnézem, hogy van ilyen components, containers, ez tök jó. Flow layout, group layout, panel split, tab control, meg table layout panel, de nem ezekkel szeretném ezt megoldani, de mégis valahogy garantáljam már, hogy ez a szerencsétlen gomb ez ne tűnjön el ebbe az egész dologba. Más javaslat? Nagyon jó, nagyon jó. Igen, van minimum, maximum ablakméret, van egy ilyen, hogy size, ugye ezt már az előbb láttuk, de nem a gomb size-ot akarom állítani, hanem ezt kicsit lejjebb veszem, jó? Egy 320x240-re. Látszik, hogy nem jó az érték, és elbénáztam ezt a szerencsétlenséget. 320x240. Most meg jó, eltüntettem ezt a gombot. Jól van. Jó, legyen ekkor az ablak, mondjuk tegyük fel. Ebben az egészben. És azt mondom, hogy ennek az ablaknak van egy ilyen, hogy minimum size tulajdonsága, és erre, ha a size-unk, hol van itt a size, nem ez ennek a size-a, hanem ennek a size-a, beállítok egy olyat, hogy 600-szor
vagy 600-szor 389, vagy pontosabban 350 legyen ebben az egész dologban, akkor hát, ha nem voltam elég ügyetlen, akkor már látszik, hogy nem tudom jobban behúzni. Megmaradtak a gombok. Tök jó. És ez tud működni. Jó, tehát ez az egyik lehetőség, és ugyanúgy meg tudom állítani a maximum méretet, jó? Tehát, hogy kicsit lassúcska a gépen, bocsánat. Jó, tehát itt van ez a másik lehetőség is, hogy a maximum méretet állítsunk, ez egyik lehetőség. A másik fontos dolog, amit érdemes tudni, hogy ebben a rengeteg property közül meg fogjátok találni, hogy van egy ilyen tulajdonság, hogy ankor. Az ankor az azt jelenti, hogy melyik oldalhoz szeretném ragasztani. Ez azt jelenti, hogy ahhoz az oldalhoz ragasztom, attól az oldaltól a távolságot végig tartani fogja. Jó? Tehát ezt itt szépen kiankorozom ezt ide, meg ezt is beállítom, hogy ne csak a top, hanem az alsók is legyenek, és egy kicsit ezt a minimum részt, minimum 105, ezt visszarakom 0-0-ra, jó? Hogy legyen lehetőségem megint át méretezgetni a dolgokat. Akkor, ha megnézitek, akkor ahogy elkezdem rakni, akkor ez a de jól néz ki, a gombom végig tartja az állapotot. Bocsánat. Jó, na most, hogyha ezt a szuper viselkedést szeretném azért kicsit jobbá tenni, mert azért ez azért túlment minden célon, akkor ezt az ankort, menjünk vissza az ankorra, akkor ezt a bal felsőt, ezt engedjük el, bal fölül, és elindítom. És ez azt jelenti, hogy ha itt megfogom az ablakot, akkor szépen végig tartja a távolságot. Jó? Szuper, nem? Elmehetnénk ilyen UX designernek. Kérdés? Hát ha nincs, akkor menjünk tovább. Van még egy érdekes tulajdonság itt a sok közül, ez pedig nem más, mint ez a dock tulajdonság. Ez igazából hozzá tudjuk ragasztani valamelyik oldalhoz ezt a dolgot. Azt tudom mondani, hogy melyik oldalt szeretném csinálni, azt mondom, hogy button, és akkor szépen ide rakta ezt a gombot. Jó, tehát ez a másik opció arra, hogyha felbontás függetlenül szeretném ezt csinálni, akkor szépen ide ragasztottam ezt az egész dolgot, és ilyenkor az ankor meg semmi sem lényeges, tehát ez, látjátok, sokkal ezt egyszerűbben meg tudtuk ezt az egészet oldani. Jó, nem feltétlen kötelező ezt csinálni, de meg lehet csinálni ugyanígy. Most mindjárt kiszedem ezt a dock tulajdonságot, hol van? None. Nem ezt szerettem volna, bocsánat. Hát, rárakom újra ezeket a gombokat. Pitty. És nem keltelek itt az egészen, meg ezt is kitörlöm, mert nekem erre nincs szükségem. Hol van ez a gomb? Oké. Jó. Na most, mi a legtipikusabb dolog? Írjuk át ennek a gombnak szövegét, mondjuk egyszerűen arra, hogy close, mert ez egy bezáró gomb lesz majd ebbe az egész dologba, és azt mondjuk, hogy ez itt legyen az alkalmazás bezárója itt alul, mert nekem ez szép és szimpatikus. És ne felejtsétek el, hogy van egy név, amivel a kódban tudunk erre ebből a szempontból hivatkozni. Ezt automatikusan generálja nekünk a Visual Studio. Tehát ilyet fogtok látni, hogy button 1, button 2, vagy checkbox 1, checkbox 2, stb. Ezt érdemes átnevezni, mielőtt még túl sokat megyünk, hogy valami értelmes dolog legyen. Én azt javaslom, hogy érdemes a tulajdonság majd pedig típus alapján felsorolni azt, hogy, vagy megadni azt a nevet, amit szeretnék használni. Jó? És akkor annyit tudunk még igazából csinálni, hogy ha ennek a kód részletére rámegyek, csak hogy látszódjon valami érdekes dolog, akkor mostantól akkor van egy olyan
objektum, hogy close button, és ennek a close buttonnek az enabled tulajdonságát átállítom false-ra, hogy ne lehessen megnyomni ezt a dolgot. Ugye ez a konstruktorban fog megtörténni. Elindítom az appot, ott van, és hopp, nem tudom megnyomni ezt a dolgot. Oké, tehát hogy tudok hivatkozni innentől kezdve a kódban, és bármit meg tudok csinálni. Annyit még bemutatnék érdekességképp, hogyha megnézzük a designer sheet, akkor itt elkezdte generálni a Windows Form Designer Generated cucc, és nincs nagy hókusz-pókusz, tehát ő szépen megcsinálja az objektumot a button osztályból, utána pedig beállítja azokat a tanulságokat, amiket én beállítottam. Mekkora a mérete, mi a tab indexe, mi a stb. Itt látok pozíciója, és akkor ez így tudhat menni. Jó, tehát nincs benne semmilyen, a Visual Studio háttérben ezt generálja, és emiatt fog tudni ez egész jól működni. Jó, de ahogy mondtam, ez inkább ne jöjjünk hozzá. Bízunk magunkat a Visual Studio-ra. Jó, ezt a close button-t ezt kiszedem, mert erre igazából most nincs szükségem. És azt mondom nektek, hogy oké, itt van ez a form, szeretném azt, hogyha ezt az egész, vagy erre rákattintok, szeretném lekezelni. Ugye itt a Property Window-ban itt található egy kis villámjel. Ez a villámjel ez azt mutatja, hogy milyen eseményekre tudhatok feliratkozni. Ugye fontos az, hogy mindig azt kell nézni, hogy mi az, ami ki van választva ebből a szempontból, jó? Na most ezek közül, hogyha megnézitek, akkor vannak olyan események, amik csak kvázi azt mondom, hogy az esemény bekövetkeztét próbálják meg triggerelni, és vannak olyan események, ahol az is érdekes, hogy hogyan meg mint csináltuk igazából a dolgokat. Jó? A legtipikusabb az a klik esemény, amit hozzá meg tudunk igazából csinálni. Ez azt jelenti, hogy megnyomták a gombot, de ez nem csak egérrel lehet, ez lehet az is, hogy ki van választva a gomb, és Enter adok rá, és amiatt történik ez a kiválasztás. Jó, tehát ez az egyik legtipikusabb, amit a legtöbbször kiszoktunk, vagy lesz szoktunk kezelni. Viszont ha az is érdekel engem, hogy melyik gombbal nyomták meg hogyan nyomták meg hogy mikor eresztette el a felhasználó az egér, kvázi azt mondom, hogy a egér gombot, akkor már ezek a mouse-szal kezdődő eseményekre kell feliratkozni, vagy ha arra vagyok kíváncsi, hogy belegépelt, vagy megnyomta ezért, akkor a keep down, keep press, keep up jellegű dolgokat lehet használni, de természetesen van size change, meg sok-sok-sok szuper kis esemény van, amire fel tudunk iratkozni. Na most hogy iratkozok fel erre a klik eseményre? Esetleg tudja valaki? Aha, ez elképzelhető, hogy lehet, mindjárt megnézem közben. Jobb klik, és lock control, hát itt nem látok rezetet, de biztos lehet valahogy. Nem vagyok annyira mágus. Hogy tudok feliratkozni egy eseményre? Esetleg tudja valaki. Nagyon jó, igen. Tehát vannak alapértelmezett események, amik, hogyha erre duplán kattintok, akkor azt elkészíti. Mutatok példát, jó? Tehát duplán rá kattintok, akkor elkészíti az eseményt, és fontos, hogy látjátok, így neveztem el a gombot, hogy close button, és annak a click eseményére kvázi azt mondom, hogy fogok feliratkozni, és így nevezi el alapból a Visual Studio ezt az eseményt. Mindig van egy küldő, és van egy event argumentum, amit tudhatok igazából nézni. Ugye a center az egy object, tehát bárhonnan lehet kezelni. Tehát is, ha megnézitek, akkor most már ebben a villám event nézetben, vagy event ilyen property gridben látható, hogy a click eseményre feliratkoztunk. Jó, és akkor itt fontos megjegyezni, hogy ha le akarok, vagy ki akarom, nem akarok feliratkozni rá, akkor ezt így az egészet külön, és azt mondom, hogy save. És akkor innentől kezdve nem iratkoztam fel. A másik esetőség, hogy kiválasztom az eseményt, amire fel akarok iratkozni, és a legyíró menüben, mi ezt innen is kitörölte? Hát de okos. Oké. A másik esetőség, és akkor inkább úgy fogalmazok, hogy mindig változtat a Visual Studio, ide behúzok egy gombot,
Lenyitom a klikket, és látható az, hogy mely olyan függvények vannak az adott osztályban, amelyek kompatibilisek ezzel az eseménnyel. És meg tudom azt csinálni, hogy két gomb is ugyanarra az eseményre iratkozik, vagy ugyanaz történjen két gomb esetében. Jó, tehát ez a másik esetőség. A harmadik esetőség, hogy duplán kattintok itt a klik eseményre, és akkor létre fogja hozni ezt. Mutatom már is, duplán kattintottam, és erre létrehozta ezt a másik eseményt. Jó, ezt most kitörlöm, visszajövök a design, és igen, a designer összefussa magát, ez az a tipikus eset, mint látjátok, mert kitöröltem ezt a eseményt, és szerencsétlen designer nem örült ennek az egész dolognak, mert ő próbálta ezt parzolni, és nem tudta ezt a button klikket visszarakni. Be volt állítva, de nem volt meg a függvénye. Jó, tehát nem kell kétségbe esni, jó kell tudni kezelni a dolgot. Szerintem egyszerű mikrofonnal, szerintem ilyenkor lehet a klikkre ott a jobb oldalon a Properties panelen jobb klikket nyomni, és ott Itt? van azt hiszem olyan, hogy reset, nem a beállított ott van reset, igen. Aha, oké, szuper. És így kiveszi. Aha, így is ki lehet venni, köszönöm. Nincs. Szuper, köszönöm a jelzést ezzel kapcsolatban. Jó, és hogyha van már egy ilyen eseményem, akkor ha rákattintok, akkor tudok olyan, van egy ilyen, hogy messagebox.show, ezzel tudunk ilyen felugró üzeneteket küldeni magunknak, vagy bárkinek, és akkor tudhatunk egy üzenetet küldeni, hogy akkor az app bezáródik. Mondjuk, és azt mondom, hogy ez megvan, elindítom az alkalmazást, és ha rákattintok, akkor ja, bocsánat, rosszul beírtam bele, bocsánat, a close buttonra kell beírnom, ugye ez a másik esemény. Így, elindítom, és most már jónak kell lennie. Ez az. Ja, és akkor tényleg látszódik, hogy meghívódott ez az esemény, és akkor boldogok vagyunk, mert azt csinálunk, amit igazából szeretnénk. Jó, hogyan tudom bezárni ezt a formot? Azt tudom mondani, hogy this.close, és ezzel kvázi azt mondom, hogy mint egy bezáró gomb, lezárom a formot, ezzel a close függvénnyel, és kvázi az alkalmazás is ebből a szempontból meg tud állni. Oké? Érthető eddig? Szipi-szupi. Na, akkor nézzük meg, hogy hogyan tudok, ráhúzok erre még egy gombot, érdekességkép. Az lesz a neven, hogy Open Dialog. Ebben ezt ki is húzom, hogy látszódjon, hogy ez mit is jelent. Szipi-szupi. Elnevezem a gombot. Open Dialog Button. Ebben az egész dologba. És erre duplán kattintok, akkor szeretnék egy új ablakot megnyitni. Na most ebben a Windows Forms-ba minden egyes ablak egy formnak mondható. Amikor azt mondom, hogy add, akkor itt tudok adni vagy user control-t, ami egy olyan control, amit több formra is rá tudok hozni. Tehát például, hogyha van egy tipikus dolog, egy OK cancel gomb, amit sok helyen használok, akkor ne kell mindig duplán rárakni, csináltok erre egy user control-t, és akkor azt hozzá tudom rakni. Vagy pedig létre tudok hozni egy új formot, ami egy új ablakot fog majd jelenteni. Jó, azt mondom, hogy form, és ez legyen egy new form, ilyen fogom ezt igazából létrehozni, és mint látjátok, ez az ablak, ez itt volt látva, vagy itt jelent meg ebben az egész dologban, és hogyha szeretném ezt megjeleníteni, akkor annyit kell csinálnom, hogy példányosítanom kell ezt a new formot,
És utána ezt a form ablakot van egy olyan művelete, hogy show meg show dialog. Esetleg tudjátok-e, mi a különbség a kettő között? Nézzük meg, hogy néz ki most. Pütty, bejött, bezártam. Mi a különbség a show meg a show dialog között? Mit jelent az, hogy egy ablak modális? Ez itt a kérdés. Felugrik. Mind a két ablak felugrik. Mutatom. Azt mondom, hogy van a show. Jaj, nem ezt akartam csinálni. Ez is rá fog ugrani. Itt van még. Az a különbség a kettő között, hogy vannak úgynevezett modális ablakok. A modális ablakok az azt jelenti, hogy azt az ablakot, amíg nem kezelem le, hogy így fogalmazzak, addig a főablakkal nem tudok foglalkozni. Tehát, hogy meghívtam ezt a show dialogot, megnyitottam ezt az ablakot, akkor látjátok, erre a főablakra nem tudok tovább menni, és nem tudom, hogy a hangát megye, de a Windows sír nekem, hogy irgum-burgum ilyet nem szabad csinálni. Jó? Ha viszont a show-val nyitom meg, akkor mint a régi passziánsz játék. Látjátok, lehet nyomatni ezzel. Viszont a főablakot bezárom, ugye ez a főablak, akkor be is záródik az alkalmazásunk. Oké, érthető a különbség a kettő között? Tehát a dialógus ablak az egy olyan ablak, amit csak akkor fog majd leokiz, vagy akkor fog majd kiderülni, hogy vagy akkor tudom újra a szülőablakot elérni, hogyha már a gyerekablakkal csináltam, vagy bezártam, vagy valami történt. Jó, na most az fontos megjegyezni, hogy ha ezzel a show dialoggal dolgozok, akkor ennek, hogyha megnézitek, akkor ennek van egy dialog result visszatérési értéke. Tehát ez valami úgy néz ki, hogy dialog result, mondjuk eredmény, egyenlő, és itt azt mondom, hogy hogyan tudok menni, és akkor ennek az eredménynek lehet olyan, tehát hogy hogyan tud visszatérni, az valami dialog result, és akkor ilyennel tud visszatérni, hogy oké, cancel, yes, no, abort, tehát ami az ablak különböző tulajdonságai, amik lehetnek retri, és így tovább, vagy ignore, tehát tudok olyat mondani, hogy mondjuk oké, akkor kiírom azt, hogy messagebox.show okpressed. Jó, vagy mondok egy olyat, hogy if eredmény egyenlő dialog result.cancel, akkor meg azt mondom, hogy kiíratom ezt, hogy cancel-t nyomtak meg. Oké, elindítjuk ezt a szuper kis alkalmazást, megnyomom ezt, bezárom itt, és látszik, hogy a cancel eseménynek minősült az, hogy bekattintom. Jó? Hogyan tudom én ezt ezen a formon kezelni? Esetleg tudja valaki? Vagy csinált már ilyet? Na, nem váltottam meg ott. Mutatom, jó? Tehát ahhoz, hogy az egész dolog működjön, felrakok ide 2 darab gombot. Nem ezt akartam. A text tulajdonságát átírom, oké.
ennek meg a text tulajdonságát átírom cancel-re. És utána ezeknek a gomboknak van egy olyan tulajdonsága itt, hogy Dialog Result. Látjátok? Ez alapból nem. De én azt mondom, hogy ha erre rákattintok, akkor az OK-t jelent. Ha erre rákattintok, akkor ez meg cancel-t jelent. Jó? Elindítom. Puty. Azt mondom, hogy OK. És látjátok, ha a Dialog Resultot beállítom, akkor ezzel együtt az ablakot be is fogja zárni nekem. Jó? Tehát nem elég az, hogy és a cancel hatására is így bezárja, és tudom, hogy a felhasználó mire kattintott a kettő közül. Jó? Na, eljutottunk az első megállópontunkig. Most tartanánk egy ilyen 5 perc szünetet, hogy egy kis friss levegőt kapjon mindenki, és 55-kor folytatnám, ahol elkezdenénk hát egy kicsit az MVC architektúrát megismerni. Jó? Kérlek, ha lehet, akkor ne menjetek sehova, és akkor utána megnézzük azt is. Addig itt leállítom a hangot, meg a képernyő megosztást.